Örülök, hogy végre egy testhez álló feladatot sikerült nekem választani. Körbe fogunk menni, meginterjúvoljuk az EFOT embereit, hogy mégis milyen ez az EFOT fesztivál. Ez itt a Hőálló Megálló. Sziasztok, gyertek velem! Járni jégkorong meccsekre? Nem, még soha nem voltam. Elment a hangom. Semmi gond, idáig életed szürkületbe és feketeségbe élted. Azt mondták, hogy 4 napja vagyunk itt, 1 kiesett, de nem tudom melyik az első vagy a második. Szia! Bemutatkozzál nekünk? Bálint. Szia, Bálint! Szoktál járni jégkorong mérkőzésekre? Igen, általában minden. Hazajukon mindig ott vagyok. Elkaptam Ambrus Gergőt. Szia, Gergő! Szia! Szia! Hogy érzed magad itt az EFOT fesztiválon? Hogy már itt vagy, de is így nagyon jól. Mi a sztori a szerkóval? Azt magyarázzatok meg el nekem, léci. Modern kor, udvari bolondjai vagyunk. Sokan olyan jönnek képet csinálni, nem égünk le. Ennyi. Akkor minden szempontból pluszos. Tudtál el a szuper képességre, hogy melegséget hozza az emberek szívébe? Igen, tudtam. Ó, oh, wow. És még szerény is! Tervezed-e, hogy jégkorong mérkőzésre jössz valamikor? Hát szívesen megnézem. Na, akkor várunk titeket szeptemberben majd. Esetleg a fehérvári jégkorongról van fogalmad? A fehérvári jégkorongról annyi fogalmam, hogy pár évvel ezelőtt még Ausztria Ligába játszottak. Hát, hogy most is ott játszunk, jól mondod. Én is az egyik játékos vagyok. Le, szia, Terbocs István! A barátnőmnek a táskája. Nemo, igaz, hogy nyáron ő amatőr pingpong bajnok vagy? Fehérvári amatőr pingpong bajnok. Az egész országban. Fehérvári jégkorongnak nyerjék meg a bajnokságot Ausztriába! Így van. Ennyi. Köszönjük szépen. Aztán további jó mulatozást. Köszönjük, meg lesz.